Én rögtön eldöntöttem magamba, hogy én nem akarok senkit utánozni, én nem akarok senkinek lényegében úgy megfelelni, meg kell tanulni a mesterséget, és ki kell találni valami olyasmit, amit még ők nem csináltak. Édesanyám, aki mondjuk a legnagyobb támogatóm volt, és az állt ki értem, az biztatott, hogyha valamit nagyon akarsz, akkor az előbb-utóbb meg fog valósulni. Édesapám az túlzottan nem szerette ezt, hogy én filmes akartam lenni, mert ilyen előítéletek voltak akkor. Én sajnos nem tudtam neki bebizonyítani, hogy mégse lettem egy ilyen zűrött alak, és az Oscar-díjat ő nem érte meg, sajnos. Elég nagy baráti körünk volt, és abban a baráti körben volt Komlósi Anna Mária, és ő intézte el, hogy a Mafilmhez fölvettek, a 2-es telepére volt. A Fradi pálya mellett volt akkoriban, ahol most az a busz végállomás van. És akkor oda bekerültem a Sárközi bandékhoz, mint díszletfestő, meg trükkfilmes. Akkoriban meghirdetett a Pannonia Filmstúdió egy felvételit, 60-an felvételiztünk, és sikerült bekerülni akkor a 6-ba. A nagyok oktattak minket, a Neptől Jankovicsig, Gémes, és egy ilyen kurzus volt, tehát fölvettek minket fázisrajzoló gyakornoknak, az a legalsó lépcső, és végig kellett csinálnunk ezt a animációs akadémiát, majd végül kellett csinálni egy vizsgafilmet. És emlékszem, egy ilyen 1 perces kis dolgot kellett mindenkinek produkálni, és ha ezt jóváhagytak, akkor beosztottak minket stábokba, és akkor elindultunk a ranglétrán. Úgy kell elkezdeni, a fázisrajzoló gyakornok, akkor fázisrajzoló, kulcsrajzoló, animátor lehetett az ember, ha nagyon erőlködött, és utána, hogyha ott bizonyítottál, hogy esetleg jó animátor vagy, akkor kaphattál egy lehetőséget, hogy csinálhattál egy 1 perces egyedi filmet, ami úgy zajlott, hogy Nepi József kihúzta az íróasztalán a fiókot, ahol, hát én nem is tudom, vagy 30 vagy 40 sztori volt. És abból lehetett választani egyet, és akkor azt megcsináltad, és akkor azt mondták, hogy na, oké, hogyha az rendben van, akkor már volt egy olyan lehetőséged esetleg, hogy tudtál beadni egyedi filmtervet is. A Pannonia Filmstúdióban Nepi József a legújabb rajzfilmet, a Ludas Matyit készíti elő munkatársaival. Sok ezernyi vázlatból, részletrajzból kell majd életre a pórul járt Döbrögi uram és Fazekas Mihály történetének számos ismert figurája. Sehol a világon nem találtam ilyen stúdiót, ahol ennyi színes egyéniség legyen, ennyiféle stílusban dolgozó, tehetséges emberrel. Talán a National Filmbornnál lehetett találkozni. Hát a stílusomat hogy találtam meg? Hát ez is visszavezetném Reisenbückire. Mi úgy hívtuk, hogy Bücki, hogy a zenehallgatás. Tehát nekem majdnem minden filmem zenei élményből született meg. Tehát őnála éreztem azt, hogy őt is mindig a zene motiválta. És én hallgattam akkoriban a Pink Floyd Uma Guma lemezét, az volt az első lemezük, ami kijött, és ez volt az első zenekar a világon, aki lényegében bezörejezte a számait. Tehát ezek egy koncerten megjelentek legalább vagy 4 vagy 5 kamionnal, és olyan hangeffekteket használtak, amit addig zenekarok nem nagyon használtak. És hallgattam ezt a lemezt, és lényegében rajta van ez a légyzümmögés, és ahogy bejön valaki a szobába, megkergeti egy csatás, és utána kirepült a légy a szabadba újra. És előttem lepergett a film. Nekem csak az volt a dolgom, hogy fogtam és megrajzoltam hozzá a storyboardot. És közben jött az ötlet, hogy valami más lehet csinálni, mint amiről mindig is beszéltünk.
Nem akármilyen légy zümmög, ez a Nem szeretett szárnyas az első magyar Oscar-díjas. Alkotója Rófusz Ferenc. A háttereket folyamatosan kellett rajzolni, majd felvettem próbafelvételeket, azok iszonyú gyorsak voltak, akkor besűrítettem, még mindig gyorsak voltak. Most így jutottam el, hogy a 3 perces filmben 2500 háttér szerepel. Addig minden animációs film úgy készült, hogy volt a háttér, akkor előtte van a karakter, és az mozog. Volt egy Zenit elfényképezőgépünk, és ismertem a Mafilmből, milyen jók a kapcsolatok, Gujdár Józsefet, aki még a Szimbád című filmben azt a húsleveses, velőscsontos jelenetet is ő vette föl. Ő egy ilyen special operatőr volt, hogy ilyen makróba fényképezett ki dolgokat, és neki volt egy halszem objektíve, amit ráragasztottunk szigetelőszalaggal az alapoptikára, és akkor úgy próbáltunk csinálni egy pár képet, hogy egyáltalán hogy lát a légy. A belső részt, mondom, itt a Városmajorban van ez a régi ház, amit belülről rajzoltunk, nagyon sok részét, főleg amikor berepülünk az ablakon, és van az a lépcsőház, és ott végig lerepül, majd bemegy a szobákba a zongora képek, ez egy barátomiknak a lakása. Ilyen nagyanyáink fotója stílusba akartuk az egészet, ilyen barnás-sárgás stílusba megfesteni, és akkor jött az ötlet, hogy celluloidra rajzolni, fekete zsírceruzával, amivel a hölgyek kifestették a szemüket. Igen ám, de ez nyáron ez egy nagyon-nagyon veszélyes dolog, mert nagyon könnyen olvad. És akkor volt ilyen, hogy jégkockákat dobáltunk pohárba, és akkor benne voltak a ceruzák, és akkor kivettük, meg hűvös szobába kezdtük el rajzolni, hogy ne olvadjon meg a ceruza. És akkor én ezt beadtam, és vittem a kis kazettás magnón a hangfelvételt, megrajzoltam egy nagy eredeti rajzot, amit még fölkasíroztam táblára, és vittem a storyboardot. És rögtön az volt az első kérdés, hogy ki a légy, és ki az, aki kergeti. Hát megmondom őszintén, meglepett, mert mindenre gondoltam, fel voltam készülve, hogy lesznek kérdések, de egy ilyen ostoba kérdés fogok kapni, hát erre nem gondoltam. A Tocsinak a szobájában voltak ezek a megbeszélések, vagy a könyvtárban, és az összes rendezőt, aki épp akkor ráért, azokat behívták, azok ismerték, amit beadott az ember tervet, és lényegében egy ilyen bírálat volt, egy házon belüli bírálat, és ez még kellett ilyen lektori véleményeket is gyűjteni, és érdekes, hogy nekem megvannak ezek a lektori dokumentációk, én eltettem ezeket. És fantasztikus volt a Szabó Siposnak a lektori véleménye, és az borzasztóan pártolta. A másik szerencsém még az volt, az első elutasítás után is, hogy Hankis Elemér dramaturgiai tanácsadó volt. És ő nagyon-nagyon szerette a légy ötletet, és nagyon is támogatta. És ez volt nekem a legnagyobb segítség, mert azért, amit ő támogatott, azt már a Matolcsék meg a rendezők is azért elfogadták. Akkoriban úgy volt, hogy mikor a filmet zörejeztük, volt, amiket összegyűjtöttünk zörejeket, és akkoriban volt egy Langrelede nevezetű úriember, egy Trabanttal megjelent és a feleségével, és hozta a 1 méter-1 méteres parkettacsíkját, hozta 1 méteres sóderes keretet, meg kókuszdiókot, ami akármilyen lódobogását, az itt az ember egy ménes indult meg, és mindent végigcsináltunk, és mondtuk, na igen, de hát a légy hang. És azt mondta, és mit izgultok? Azt mondja, én tudok zümmögni. Tudsz te zümmögni? Na de 3, és akkor hosszabb volt a film még, az a 4 percre volt megrajzolva, de hát levegőt hogy csinálod, hogy addig kibírod? Hát azt nem, azt mondja, fújom a levegőt, szívom a levegőt, és én légyzőmögés vagyok. Érdemes most így meghallgatni a filmben a hangot. Annyira tökéletes, hogy ezt nekem Kanadától Amerikáig sehol nem hitt el senki, hogy ezt egy emberi hang csinálja.
A másik befejezés az úgy jött nekünk, hogy hát 2 évig rajzoltuk, mert eredetileg 6 hónapot adtak határidőt a filmre, hát ez pillanatok alatt eltelt, és sehogy nem állt a film. És azt mondta a Majoros, hogy Ferenc, mi lenne, hogyha ez a légy baromira megelégeli ezt a kergetést, hirtelen szembefordul a kamera az üldözővel, de olyan szűk kameraállásban lenne, hogy csak a megdöbbent szemét látnánk az üldözőnek, tehát nem látnánk teljes alakos képet, és egy iszonyatos csattanás, elsötétedik a kamera, tehát mire gondol a néző, hogy agyonütötték a kamerát. Sötét lesz, csönd. Majd egy idő után újra összeáll a kép, mindegy ilyen 3-dimenziós kép lett volna, hogy a kamera, ahogy fekszik a szobába a földön, és a csillát látja, és kiélesedik a kép, oldalt fordul a kamera, tehát akkor rájövünk, hogy él a légy, és látjuk a kifektetett pasast. És elkezdi próbálgatni a szárnyait, és működik, és fölrepül, és baromi boldogan elkezd röpködni a szobába, és így volt vége. És nekünk ez annyira megtetszett ebbe a monoton 2 éves munkába, hogy megbeszéltük a stábbal, a 2 asszisztens rajzolómmal is, Dévényi Mónikával és Visnyei Ilonával, hogy ne haragudjatok, de mi figyelj, felejtsük el ezt, ami a storyboardban van, és így megrajzoljuk, és így fogjuk megmutatni a Matolcsy György stúdióvezetőnek, meg az többi rendezőnek. És ez egy meglepetés volt, mert senki nem tudta. Így vetítettük le a filmet. A következménye az volt, lement a film, néma csönd, fölugrott a Matolcsy György stúdióvezető, kiment, és úgy becsapta az ajtót, hogy azt hittük, hogy Tokostuk kimegy. Mindenki lefagyott teljesen. Hát én tudtam, hogy körülbelül 5 vagy maximum 10 percem van, és megyek raportra, és én gyorsan kihúztam körülbelül 6 vagy 7 rajzot, amit te is láttál, ami nekem be van keretezve, így a jelenetből kiráncigáltam, a többit összerakták, elvitték. És ez még azzal járt, amit én még akkor nem tudtam, hogy a negatív vágó az a folyosó végén volt, tehát fölmentek, és a filmről is levágták ezt a véget. És akkor lementem a Matolcsot, és ez teljesen ki volt kelve magában, és mondta, hogy hát ezt nem gondolta, és hogy ezt én hogy képzelem, hogy megváltoztattam a filmnek a végét, és nem azt rajzoltuk meg, ami el van fogadva a stúdió és a minisztérium által. És azonnal javítsátok ki, és azt kell megcsinálni, ahogy van a storyboardban. Hát ez azt jelentette, hogy még 3 hónapig utána ráncigáltuk a ceruzát. Teljesen eltűnt. Az az egy verzió van meg, ahol az eredeti ötlettel van a film elkészítve. Mindent végignéztek, mindent végigpróbáltunk kutatni, de nem létezik. Tehát ott levágták a filmről, de lehet, hogy ezt az egész kópiát akkor megsemmisítették. A 80-as években a legnagyobb animációs fesztivál volt az ottavai, lényegében a kanadai filmfesztivál, és akkor lement a film, persze, föláll az ember, azt se tudtam, hol vagyok, rám világítottak, minden, még jobban elkezdtek ordítani, és fütyülni, majd fölugrott, mellettem ült egy ilyen 2 méter valány centis ember, idősebb ember, fölugrott, átölelt, és nem tudtam, hogy ki ez az ember, életemben nem láttam, hát utólag kiderült, ez a Disney utolsó élő animátora volt, Bill Little John, zseniális egyedi filmeket gyártott még, és átölelt is, hogy én egy micsoda, hogy fú, és hogy ő se látott még háttéranimációt, és ez van, és ölelgetett, azt nem örökbe fogad, mikor én nem mehettem ki az Oscarért, akkor az indok az volt, hogy lényegében 2 kanadaival voltam nominálva, akkor még csak 3 filmet nomináltak, és az volt az indok a stúdióvezetés részéről is, hogy esélytelen vagyok 2 kanadaival szemben. Előtte volt Jankovics Marcelnak a Sisyphus című produkcióval nominálva, ő sem mehetett ki. Őnek nem tudom, mit mondtak, mert soha nem derült ez ki. És én is végig meg akartam tudni, hogy mi volt a probléma, hogy ezt kitalálta ki, hogy nem.
The winner is The Fly, Ferenc Rothfuss producer. Akkor találkoztunk először, mikor ők végre kiengedték az Oscarjának az átvételére, a Rothfuss Ferivel. Én tudom, hogy ő akkor is ott volt a Pannoniában, mikor én, de úgy látásból ismertük egymást, közelebb kapcsolat nem épült ki. Nagyon szerettem és tiszteltem mindig a munka moralját, és tudtam, hogy tehetséges ember, és nagyon-nagyon megörültem, amikor kiderült, ugye meghirdették az újságokba és a tévébe is lehetett látni, hogy egy magyar film nyerte a rövidfilmes animációs kategóriába az Oscar-díjat. Helyettem a Dósai elvtárs vette át, aki már nagy rutinja volt, mert az többször volt ezen a gálán. Ő megkérvényezte az akadémiától, Dósai elvtárs, hogyha esetleg nyer ez az esélytelen film, akkor ő átvehesse. Elutasították. Ment a ceremónia, Margot Kidder bejelentette, hogy a Fly nyert, és hogy úti okmányok miatt nem vettem részt a díjkiosztón, ment volna tovább a ceremónia, amikor észrevették, hogy de hát mégis itt van, mert ő fölkelt az én bizonyos helyemről, és elindult kifelé, csak ők nem tudták, hogy ez nem Rothfuss Ferenc. Ő volt 60-valány éves, én voltam 34. I thanks in his name and just one word, even the short film can be great. Talán majd a Feri megjelenik, és látom, hogy valami ismeretlen figura elkapja a szobrot, és elrohan vele. Mondom, hát ez nem a Feri, nem így emlékeztem rá a Pannoniából. És átvette, megköszönte, és el is vitte az Oscart. Részt vett ezen a utána való fogadáson, hazament a szállodába, és kijelentette a dolgot, hogy itt valami miszték van. Ez a bizonyos Bill Little John, aki engem ott átölelt Ottavába, és jelentette, hogy a Ferenc ennyire nem ment tönkre fél év alatt. Ez fél éve volt nálam, ez biztos, hogy nem ő, akármilyen sminkmester dolgozott rajta, ez nem ő lesz. és kiment a rendőrség, és visszavették tőle a díjat, és megőrizte az akadémia, majd hazajött ez a delegáció, és nagyon érdekes, hogy az ő reakciójuk az volt, hogy ők sértődtek meg, és lényegében haragudtak rám, mert csak problémám lett belőle az, hogy utána ki tudjak menni. Emlékszem, a Posgai volt a kulturális miniszter, ő is behívott, volt egy ilyen kis pohárköszöntő, meg gratulált, minden, és akkor mondtam neki, hogy érdekes, hogy összeírtam egy ilyen papírra, hogy a tamperei díjtól kezdve, hogy milyen díjak voltak, mert volt Lille-be is díjam, amit nem vettem át, még pénzdíj is volt hozzá, nem tudtam, hova került, hova küldték a pénzt, és akkor összeírtam, hogy hát ezeket is szeretném megkapni, meg szeretnék kimenni átvenni. Pár napra rá, hogy a rádióban hallottuk ezt a bejelentést a forgószínpadról, az amerikai követségről kijött egy ilyen diplomata, vagy a kulturális attaché, vagy nem tudom, mi kicsoda, és becsöngetett a Kurzlesi-út 31-be. És mondta, hogy megőrzik, és hogy szeretettel várnak. Szóval nagyon kalandos volt, de megérkeztem végre, és akkor lakhattam a Bill Little Johnnál, aki Malibuba a tengerparton saját teniszpályáját, egy Disney utolsó animátorát mondanom se kell, meg volt alapozva anyagilag is, és egy nagyon remek ember volt, és akkor azt hiszem 2 nap múlva volt ez a fogadás az akadémián, ahol egy ilyen kis ünnepséget csaptak, és akkor átadták az Oscar-díjat, és emlékszem, hogy a Csupó Gábor akkor már Los Angelesben élt Arlinnal, de még egy egész kis stúdiójuk volt, kb. 5-en voltak, és akkor mondta Gábor, te figyelj, én eljövök, és én leszek a fotós. És ő csinálta ezeket a képeket rólam, amikor ott vannak, fekete-fehér fotók vannak, és akkor lényegében eltöltöttem egy jó hónapot ott Los Angelesben. Életem legjobb lehetőséget is ott kaptam volna, ha bátrabb lettem volna, de nem voltam akkor már annyira bátor ember, mert a Ralph Bakshi ajánlotta, hogy az ő egész estés filmjében én vegyek részt, és már kitalálták, hogy gyerekek hol járnak iskolába, hol fogok lakni, mit kell csinálni. De hát mondtam, hogy igen ám, de kell a green kártya.
És akkoriban ez a jó ember, ez a régen hozta ezt a határozatot, hogy szociális országból jövő művészek nem kapnak green kártyát. Csak akkor, ha emigrálok. Tehát ott rögtön emigráltam volna, tehát akkor ügyvédek elintézik, és hogy minden rendben lesz. Hát mondtam, jó, ez az oké, de engem már megtréfáltak, hogy nem mehettem ki. Hát most 2 gyerek otthon van, meg hát én ebben nem hiszek, hogy én ott ülök Los Angelesbe, és ezek az ügyes ügyvédek elintézik, és legfeljebb azt mondták, hogy figyelj, nem sikerült. Akkor végre hazajöttem kezembe az Oscar-díjjal, az nagyon, nagyon felemelő dolog volt, és nagyon jó érzés volt, de az egész társaságnak ott a 4-es műteremben, és akkor volt a Rabbi Macskája című egész estés filmtervünk, ahol készen voltak karakterek, a Hernádi Tibor rajzolta a háttereket, azokat még én találtam ki, hogy akkor azt az egész estést úgy akartuk, hogy ilyen macska szemszögből megrajzolni az egész filmet, ahogy egy macska lát minket, és ahogy ő látja az egész világot, és a hátterek azok ilyen izográffal, rotringgal lett volna rajz fekete-fehérbe, és csak a karakterek lettek volna színesek. Hát ezt egyből elutasítottak, aztán kidobtak vele, akkor írtunk belőle még egy verziót, egy hollywoodi sztorit, akkor azért is kirúgtak minket, akkor azt mondtam, oké, hát akkor egyedi film, és a holdpontot megcsináltam, ami a légynek a fordítottja, hogy a légy az esélyes, és mi vagyunk esélytelenek. Az egész ötletet szintén megint zenei élmény, a Doors lemezen rajta van, ez az egész hangeffektus, ott sem zene, csak ez a vezényszavak, meg doppergés, meg a kivégzés, de a film eltűnt. Akkor belevágtam a Gravitáció című filmbe, amit én lényegben előbb adtam be, mint a legyet. Almák egymás közt, az volt a címe, és egy almafán lógnak az almák, és mind ilyen zöldes, sárgás, fonnyat, ackok, és egy gyönyörű piros egészséges alma van, aki le akar lépni ebből a buliból, és addig cibálja magát, hogy leszakad, és akkor leesik, és széttocson, és hogy ugyanolyan vacak volt már belül rohadt, mint a többiek fönn a fán. Ebből komoly botrány lett, ahogy beadtam, vittem a prezentációt, nyomdafesték, el tudod képzelni, gyönyörű, hát azok olyan színei vannak, hogy csoda. Az a vörös alma, az csodás, szép volt. És azt mondták, hogy ezt felejtsd, de piros alma itt nincs. És akkor mondtam, hogy van kék zsírceruzánk, mert azt is zsírceruzával csináltam, mint a legyet. Volt fekete és kék. Kék korszak, Picasso-tól, ez jó. És akkor elkezdték, hogy ez minden oké, csak a filmnek a címe nem jó. Akkor már sejtették almák egymás közt, hogy itt a köztel lévők között van valaki, aki nem az, mint a többi, de mégis az. És akkor kitaláltam azt, hogy legyen az a címe a filmnek, hogy Gravitáció. És mentem vissza megint ilyen művészeti tanács, leült, mondom, gravitáció. Miért gravitáció? Hát mondom, azért, mert én a Newtonnak szeretnék emléket állítani. Hogy ér? Mi az, hogy Newton? Hát a szabad esés és az Newton törvényt én ezt lerajzolnám, és akkor legyen gravitáció. És akkor nagyon agyafúrtak vagytok ti. És akkor így lett Gravitáció. És ez lényegében több díjat kapott, mint a légy. Mert hosszabb ideig szerepelt, mert az pont úgy jött ki, hogy egy évet végigfutott fesztiválokon, Hiroshimától kezdve, ez komoly díjakat nyert, és akkor már annyira bosszusak voltak rám, hogy nem terjesztették fel Oscarra. Nekem az volt a szerencsém, hogy én mindig föl tudtam magamat még heccelni jobban. Engem inspirált ez, hogyha elutasítottak, és akkor is meg fogom mutatni, és akkor is megcsináljuk, de ez nem mindenkinél így csapódik le. Én vagyok-e az uram? Hát az utolsó vacsora 1978-ba adtuk be a Pannónia Filmstúdióba, és amikor mi ezt beadtuk, akkor kellett még egy tesztet is rajzolni, kellett egy storyboardot csinálni hozzá, beadtuk, de rögtön elutasították. Minden rosszban van valami jó, mert ha akkor elfogadják, és ezt mi megcsinálhatjuk, ebben mi egy nagyon gyenge filmet csináltunk volna, akkori technológiai feltételek mellett,
Hát 40 évre rá sikerült beadnunk egy pályázatra, és megkaptuk a támogatást, hogy ezt meg tudjuk csinálni. Neki veselkedtünk a dolognak, és nem tudtuk még akkor, hogy egy milyen komoly kihívás ez, de ez az egész már a Cintiq táblán történt, tehát a komputer, az új technológia, hogy ugyanúgy meg lett rajzolva fekete-fehér vonallal az összes karakter, tehát az összes apostol, a dialógok, minden, és utána a Cintiq táblán lett a TV Paintbe kifestve az alapszínek, árnyékok, majd végén volt egy külön technikai megoldás, hogy ezek a rontások rajta legyenek, és ezt Horváth Károly tette rá, és lényegében minden egyes fázison le kellett követni a karaktereken ezt, hogy ez a rontás ez működjön. Majd végül lepereg a kép, ezt is már komputer segítségével tudtuk megcsinálni. Bele tudtunk rakni élőfilmet, tehát előjött az élőfilmes világom is, hogy végre valahogy megvalósítottuk, ott Rudolf Péter jött be, mint éjjeli őr. Mivel ez ilyen sikeres, egy 5 tagú tímünk van, és itt is mindenki már otthon dolgozott, és úgy küldözgetjük, felbátorodtunk azon, mikor jött ez a döntés, hogy na mi lenne, ha a Boschnak a Gyönyörök kertjét meganimálnánk, és hát mondjuk szerencsénk volt, hogy a Művészeti Akadémiától kaptunk egy támogatást, hogy csinálhatunk egy 2 perces tesztet. Majd észrevettem az interneten, hogy lesz egy Bosch kiállítás, amiről már 3 éve készültek a Szépművészeti Múzeumnál, és fölhívtam a Bán László urat, hát mondom, hogy csináltunk egy ilyen kis animációt. Hát azt mondja, figyelj, mi 3 éve szervezzük ezt a kiállítást, és állandóan azon történt a fejem, hogy lehetne egy kis animációt csinálni a Bosch képből, hogy azt is itt be tudnánk mutatni majd. Azt tetszett neki az egész dologba, hogy itt a kamerával mi közelebb tudtunk menni a képhez.